An. Hát ez elakadt. De annak üljél vissza rá. Várj meg. Már melyik irányba menjek el inkább? Erre kis sebb az esélye. Na gyertek is takarodjunk. Szerencsétlen. Annyira béna vagy. Látás tényleg? Ott a deszka középen. De ott a deszka középen. Jó, már? Gyere. Vigyázz ott a deszka! Gyere már, te sügér. Bazd meg. Az fa lesz. Ennél veheted most már. Jó. De. Meg a keret? Jöjjed. Na, gyere! Hol van? Annyi hó fogott meg. Az figyelni fogott meg. Mehetek? Gyere! Nézni fogott meg. Top, felettem nyugi. Fetton nézni fogott meg? Ferenc. Fogott meg ott. Az a marék hó volt.